Szóval megvolt, hogy melyik tojta a zöldes tojást. Ő volt, az Oliver Girl. És ma jövök be reggel nézni, hogy van-e. Itt az Oliver Girl tojása. És itt egy másik. Egy kék. Na, szóval akkor ez volt a zöldes kék, ez meg a tiszta kék. Szóval ez már az arakuána lesz. Egy ilyen kukocska. Nyomtálod egy tojást? Bizony. És ez már csoki barna. Az első csoki barna tojás. Érte tojás. Jaj, de ügyesek vagytok. Jaj.